Üdvözlök mindenkit, hölgyeim és uraim a Bölcsész Klubban, én Szirmai Gege vagyok, és ez egy filmhír stream. Srácok, meglátogatott a unoka öcsém, aki azt igényelte, hogy vízimentőzzünk, nagyon sokat vízimentőztünk, és ezért nem igazán tudtam felkészülni a mai streamre. Kétségtelenül összeszedtem minden trélert, ami van, és mindegyik tréler gecis unalmas egyet kivéve. Úgyhogy nem egy nagyon jó filmhír hetet zártunk. Emiatt úgy döntöttem, hogy a kezetekbe adom az irányítást. Az lesz, amit akartok, arról beszélünk, amit akarunk. Javasolnám, hogy azért filmes témában beszéljünk, de én most nektek adom a lehetőséget. Hány éves? 4. 4 darab éves ez a gyerek, 4-es darab éves, várjátok, és ékszínkék szemei vannak. Igen? Igen, Gergő, de várj, ezt nem értem. Hogy lehet neki ékszínkék szeme, amikor neked libafos zöld a szemed? Nos úgy, hogy az én apámnak kék a szeme, az én anyámnak kék a szeme, az én testvéremnek kék a szeme, nekem valahogy libafos zöld. Kurva élet. A genetikai lottó az ad is, és elvesz is, és én elégedett vagyok az én genetikai hozományommal. Úgyhogy beáldoztuk a kék szemet, de kaptunk helyette más dolgokat, amik jók. A zöld legjobb keverékszín? Igen, de... Szóval azért látnád, hogy hogy néz ki ez a gyerek, az meg 4 éves, és ilyen lámpa szemei vannak, az meg ékszínkék. Gyönyörű. Az új Deadpool 2 csinálót láttad? Nem, de megnézhetjük. Mondom, minden arról beszélünk, amiről szeretnétek, de az Amerika Kapitány trailerre fogjuk kezdeni, mert bazzeg itt van. És hagyd mondjam el előre, mielőtt láttam a jóslatomat, szerintem a Thunderbolts is szar lesz, és az Amerika Kapitány is nagyon szar lesz. Azért várnak ennyit, azért forgatják újra, azt mondom, a Thunderboltsot forgatták újra egy hónapig, ami rengeteg. Tehát én azt mondom, hogy 5 nap utóforgatáson felül már baj van. Na mindegy, szóval, hogy ez 2 nagyon rossz film lesz szerintem, de remélem, hogy nincs igazam. Sikeresen fel akartam szabadítani a fülhallgatómat, és egy nagyon ügyes csomót kötöttem a kábelre. Én egészen, a cselkész vezetőm az büszke lenne rám. Nincs igazam? Nagyon remélem, Brezé, hogy nincs igazam. Shrek 5. Oké, beszéljünk az első dolgról. A Shrek 5-ről. A Shrek 5-öt bejelentették, nézzük meg, hogy mit mondtak róla. Azt mondja, hogy már plakátja is van a Shrek 5-nek. Na nézzünk egy weboldalt, ami nem borzasztó teljes mértékben. Servus Crunch. Bocsássatok meg, most hirtelen nem láttam, hogy van-e valaki. De van feliratkozó. Inspektor, köszi szépen a 23 hónapot, recsegős szép estét. Hát abszolút az. Fokhagymás Nápolyi. Prime Subscription-nel csatlakozott a Bölcsész Klubhoz. Vártunk rád, Fokhagymás Nápolyi és a csodás nevedre. Köszi, hogy csatlakoztál. Mapec, 22 hónapja van itt Mapec, bazd meg, és nem adja föl. Nem tágít. Egy igazi férfi vagy nő. Srácok, ahogy mindig szokott lenni most is, a keneséről streamelek, ezért megakadhat az internet, tartsatok ki, vissza szokott jönni egy pár percen belül. 24.500 követő, 500 követőre vagyunk a teljes napos streamtől, 500 követőre vagyunk, őrület! Kövessetek be! Sassy, köszi szépen a Prime Subscription, 18 hónapja van velünk az öreg Sassy, és minden 18 hónap fantasztikus volt. Na nézzük! Gladiátor trailer is van, tényleg. Na jó, oké, kezdjük az elején. Shrek 5. Mike Myers, Eddie Murphy és Cameron Diaz visszatérnek, ez enélkül nem igazán lenne értelme. Nézzük meg, hogy mi. Ne, és... Jó, szarul vágták össze a dalt. Bocsássatok meg, rossz helyre megy a hang. Természetesen, mert miért menne jó helyre a hang? Azt mondja, hogy headset, és akkor most meg... Most megy megint. Nagyon köszönöm. Mind megy arra, hogy a fenomenális YouTube csatornánkat életbe tartsuk. Lehet, hogy átírom egyébként a follower goalt, mert IRL streamet nem tudunk tartani, gyerekek. Olyan szar volt sajnos a kenesei vlog, bemutató vlognak is a hangja. Annyira sajnálom, de úgy néz ki, hogy ez nem fog menni.
elindítod újra, ami most nem sokat látunk ebből a bejelentőből. Ebből a bejelentőből nincs igazán mit látni. Bejön az ötös. Ezt tudja. Rossz a zene. Na, és akkor beszéljünk erről, hogy mit gondolunk a Shrekről. Én úgy gondolom, hogy ez milliárdokat fog hozni. Az eddigi Shrekek nem érték el az egy milliárdos bevételt, de most az inflációnak hála, én garantálom, hogy ez el fogja érni. Miért? Alapvetően szerintem 16 éve volt az utolsó Shrek, és ez valami, ami pont megérett a nosztalgiára. Ez pont az, hogy már felnőttek a Shrekken felnőtt emberek, de szívesen mennek még vissza emlékezni egy kicsit, vagy viszik az új porontyokat, bár mondjuk 16 évesen csak nincsenek annyi porontyod. Lényeg, ami lényeg, most már egy új generáció találkozhat a Shrekkel, viszont a régi generáció még boldogan emlékszik vissza rá, úgyhogy szerintem mindenki el fog menni, imádni fogják, atyaik. Én sose tartottam hatalmas nagyra a Shrek franchise-t. Tudom, hogy mém, meg én is láttam a borzasztó Source Animation mém videót, ahol a Shrek megerőszakol valakit, sajnos, aki nem tudja, miről beszélek, ez sokkal rosszabb, mint ahogy hangzik. Szóval, hogy it's over now, ugye? Szóval, hogy értem, hogy egy mém és hogy viccelünk rajta, de a Shrek szerintem annyira nem egy fantasztikus franchise. Én valahogyan sose élveztem igazán. Lady Zoli, köszi szépen a subscription-t, és üdvözlünk a Bölcsészklubba, Zolikám! Üdvözlünk! Nosztalgia az fontos, az mindig lényeges, az valami, amiben lehet bugyborékolni. Gesztesi nélkül nem lesz már ugyanaz a magyar szinkron? Sajnálom azokat, akiknek ez visszaveti az élményt. Én csak angolul láttam, mert egy snob budai paraszt vagyok, akit csak angolul engedtek mesét nézni, hogy megtanuljon angolul, és egyébként sikerült is, úgyhogy full respect. Működött. Oké, következő dolog, amit meg szeretnék nézni, és aztán jöhetnek majd a témák, abszolút dobáljátok be őket, örömmel olvasom, és teszek eleget mindennek, amit szeretnétek kérni. Reméljük, hogy az internet összekapja magát lassan, és stabilan fog sugározni. Agymanó 2 taróta, hogy olvastam, holnap jön a kritika. Nosztalgia, elfelejtettük velünk az utolsó két film hibáit, könnyedén lehet. Cheesy! Nem baj, Cheesy, én nagyon szépen köszönjük a támogatást, de neked abszolút, ha valakinek neked nem kell támogatni, ami legendás moderátorunk és Discord modunk Cheesy érkezett meg hozzánk. Semmi gond, Young Cheesy. Még pont most esünk neki az igazán komoly témáknak. Gladiator intro trailert fogjuk nézni, ma azt kértétek legutóbb, de előtte meg kell néznünk az Amerika Kapitány trailerét. Én nem bírom tovább. Tudom, hogy ezt így el kéne hinteni a stream közepén, hogy jó sokáig nézzétek, de most egyszerűen meg akarom nézni. Nagyon, Amerika Kapitány a kedvenc Marvel hősöm, már ami a filmeket illeti természetesen, és nagyon aggódok érte, hogy milyen lesz ez a film. Fogalmazzunk így, hogy nagyon aggódok. Na megnézzük, hogy hogy áll az internetünk, esetleg bírja-e már. Még mindig elég szar, de nem baj. Radics Petivel egyébként dumáltam a Jó van ez így bulinak Jó van ez így évadzáró után, és már eléggé be volt rúgva az öreg, de nagyon megint egymásra esnünk, hogy kéne valamit közösen csinálnunk. Nagyon régóta szeretnénk, hogy lehet, hogy összehozunk valamit együtt. Várjátok? Van egy sebe lábam. Oké. Budai paraszt jaj, nagyon késik a chat, ugye? Na jó, akkor. Sajnos most olvasom a 3 perccel ezelőtti poénomra a reakciókat, úgyhogy szerintem most azt fogjuk csinálni, hogy egyszerűen én csak OBS-ből nézem, és hát, ha úgy jobban lett. 3 milliónak 3 is lesz majd a pénz miatt? Igen, azt is előhúzzuk azt a hírt. Na jó, nézzük az Amerika Kapitányt! CC bekapcsolva, let's go! Wilson! Thanks for coming in. Well, thank you for the invite, sir. I have to admit, I'm still getting used to the new look. They said to lose the mustache or lose the election. You and I haven't always agreed in the past, but I want to make another run at making Captain America an official military position. And if we disagree on how to manage this situation, then what happens? Work with me, Sam. We'll show the world a better way forward. Isaiah!
Okay. Okay. Bocsát, nekem muszáj megállítanom. Úgy néz ki, hogy visszatér az Amerika kapitány abba a pozícióba, amiben kell. Kémdráma, politikai narratíva, modern társadalmi mi helyzetekre való utalás. Nagyon fontos. Az egyik legfinomabb hasonlata, metaforája ennek a trailernek. Már most láthattátok, hogy egy 96 éves ember az a vezetője a csoportnak. Amerikában az elnök, itt meg a SHIELD-nek az elnöke. Mind a két helyen nagyon kényelmetlen lesz nézni. Compromise. Either you can't see that, or you don't want to. What if it's a trap? Global power is shifting. You're just a pawn. You may be Captain America, but you're not Steve Rogers. Bocsássatok meg! Chat, have you seen it? Hogy szokta csinálni ez a szerencsétlen? Chat, have you seen it? Oh my god, chat! Wow! Elnézést, tudom, hogy ennél azért egy érzelmesebb, izgalmasabb reakciót vártatok, de... Hács kacok! Aha. A Stadius rossz bizony. Az Harrison Fordnak a feje. Egy kicsit hagyom leülepedni az élményt. De srácok, el kell mondjak valamit, ami sokaknak fájni fog. Sokan nem fognak vele egyet érteni. De én úgy gondolom, hogy eljött az idő, hogy szembenézzünk a ténnyel. Miért ennyire geci öreg ebben is mindenki? Én nem akarom a Harrison Fordot látni ebben a filmben. A Harrison Ford 30 éve nem igyekezett igazán egy jó alakítást hozni. Nem igaz, a Blade Runnerben jó volt. Én nem akarom őt. Én nem akarom őt, és tudjátok, hogy mi van? A Giancarlo Esposito is szerintem egy kicsit túl öreg már ehhez. Jaj, Istenem. Nagyon szeretem őt, mint színész. A Harrison Ford az elvette a kedvemet attól, hogy szeressem. De Giancarlo-t nagyon szeretem. Nagyon szeretem, de... A Mossad miatt történt a film jelentős átírása, a több izraeli karakter lett volna a filmben. Ruth Basser, a fekete özvegyszerű karakter. Okay. Igen, tehát a Mossad miatt forgatták újra, én ezt nem igazán hiszem el. Így vagy úgy. Nem! Ezt tovább gondolva, az kétségtelen, hogy egy új főgonosz kellett beleforgatni ebbe a filmbe, ami elképesztően nehézé teheti a vágást, és nem tudom, hogy munkálni fog-e. Miért vagyok ilyen borulátó? Skacok, nem értem, olyan jó napom volt. Valószínűleg egyébként azért vagyok ennyire negatív, mert ez nem egy nagyon izgalmas tréler. Tudom, hogy csak teaser. De a Marvelnek 10-szer ennyire van szüksége. Tudjátok, mire van szüksége a Marvelnek? Bazd meg! Amikor dobja Steve Rogers a shieldjét, a pajzsát, és visszafordul a Winter Soldier, és így elkapja. Arra a hype-ra van szükség. És utána, hogy fogja, és lehúzza, és visszanéz a Steve Rogers, egy kicsit elszomorodik a tekintete, és akkor, aki már tudta a képregényből, az már tudta itt is, hogy ó, igen, ez a Bucky! Na erre a hangulatra vágyom. És ezt vissza lehetne hozni. Ez egy Gerard Butler-es akciófilmnek a trélere, úgy érzem.
Jó van, cheesy. Szóval, értitek, miről beszélek. Én nagyon szeretnék lelkesedni. Nem az van, hogy én nyűnyörgögni akarok. Ha valamit... Azt lehet mondani Szilmei Gergerről, hogy szurkol az MCU-nak. Én abszolút szeretném, de ez a tréler nem hozott lázba, és nem hozott lázba. Több izgalmat, több lelkesedést vártam a tréler végén. A Red Hulk az valami, ami a képregény rajongóknak sokat jelenthet. Aki nem tudja, a Red Hulk az a Thaddeus Ross, tehát az a Harrison Ford karakteréből lesz, és szerintem ez egy azért jó döntés, és azért örülök a Red Hulknak, mert ő visszahozhatja azt a Hulk karaktert, amit nagyon sokan hiányolnak, a brutális, az erős, a megállíthatatlan, az igazán szörnyetek Hulkot. Tehát én úgy gondolom, hogy ezen keresztül visszahozhatjuk, mert a Professor Hulk az már kicsit irritáló lett a végére, főleg a She-Hulkban. Ez a rugás menő. Tehát ez egy... Ő kicsoda vajon? Samuel Stearns. Ki ez a Samuel Stearns? Miért írják bele a feliratba, hogy kicsoda? Most ez egy spoiler? Én őre nem emlékszem. No way! Emlékeztek rá! No way! Visszahozzák ezt a karaktert, de jó! A She-Hulk hibája, nem a Hulk-e, az is igaz. Szerintem a Red Hulknak szerintem nem az Amerika kapitányban lenne a helye. Szerintem határeset, de értem, miről beszélsz. Bocsássatok meg, késik a chat, és nem tudom rávenni, hogy csak hogyha újraindítom az OBS-t, hogy gyorsabban jöjjön, úgyhogy lehet, hogy lassan fogok reagálni rátok. Hulk smash-t akarok, ugye? Így gondoltam. Samuel Stearns. Igen, most jönnek meg, hogy mondjátok, hogy ki az. Úgyhogy bocsássatok meg, a chat az egy percet más felett kettőt késik. Oké. Ez, na most, ő a líder nevű karakter. Én őt nem ismerem, csak a filmből emlékszem rá. Értem, a Bruce Bannerrel dolgozott, Bruce Bannerrel akart egy gyógy... Tehát gondolom a Hulk ellen próbált egy ellenszer találni, valószínűleg így fogja csinálni a Red Hulkot. Így van. Ő változott az Abomination-né. Natasha Romanoff tudta legyőzni. Appearances, movies, Incredible Hulk és a Brave New World. Ennyi. Az első Hulkban volt csak benne. Azt akartam megnézni, hogy feltűnt-e ő máskor is. Feltűnt-e... Na most régóta... Valami nekem is rémlik. De tudjátok, mi van? Na ezt egy kicsit határozottabban kellett volna kihangsúlyozni, szerintem. Local power is shifting. You're just a pawn. Na most ez, hogy te csak egy bábú vagy, ez az a legjobb MCU film, a Winter Soldierben ezt már eljátszották, úgyhogy ezzel nem mondanak nagyon újat, de ez egy kétségtelenül jelentős problémája az Amerika kapitánynak, hogy alapvetőleg nagyobb hatalmaknak a katonája, az eszköze. Felrobban a Fehér Ház. Ezért jutott eszembe a Gerard Butler-es katasztrófa akciófilm. Megint felrobban a Fehér Ház. De egyébként ezt a snitet nagyon adom, hogy eldobja a shieldjét, és akkor pam! Felkenik, ez nyilvánvalóan valami más. De én adom, hogy az Amerika kapitány nem próbálja folytatni az Amerika kapitány stílusát, hanem most megtartja a szárnyait. Fulladom! Azért az a vadászgép elkaszálná, tök mindegy, hogy miből van a szárnyad, bazd meg. Ha csak nem, mondjuk lehet, hogy mind a ketten hangsebességem ennek, akkor talán át tudsz rajta vágni. Na mindegy. Én úgy gondolom, hogy nincs annyi ellentartó ereje annak a kis tömegnek, hogy ne dobja el a vadászgép, még akkor is, hogyha átvágja a szárnyait. Whatever. Ilyen apróságokat észrevettem, de végérvényesen azért tudtam ezeket észrevenni, mert nem igazán kötött le a tréler, de ez még csak egy teaser, Itt lelövik, és akkor beadják neki a szérumot, és ő lesz a Vörös Hulk. Ja igen, ez a másik dolog. Ez nem volt nektek nagyon kamú ez a pofon? Ja. Lassítsuk csak be ezt a pofont.
itt keressük. Valami nekem nem stimmelt, ez mint hogyha tényleg nagyon, nagyon bénán lenne prezentálva, nézzük csak meg ezt a pofont. Az, tudjátok miért? Mert nagyon elhalad még lassabban. Nagyon elhalad már a keze az arca előtt, mielőtt hátradobja a fejét, szerintem az. Nézzük meg. Jön egy punch. Ja, látjátok, mekkora idő telik el? Tehát így ő üt egyet, és már itt van, már itt van, már a szélén van a keze. Üt, és még mindig nem fordította el. Már itt van az ökle, ő még mindig egyenesen néz. Pám, most dobja hátra. Nem a legmegfelelőbb szögből vették fel ezt, hogy hiteles legyen. Háttérben pedig Tiamut is benne van. Végre szót ejtenek róla az Eternals óta. Szerintem, hogyha mind összejövünk, és mind egy kicsit békítő céllal ülünk le egymás mellé, megfogjuk egymás vállát, megszorongatjuk barátiasan, akkor talán bármely vallás küldötte, bármely kultúra gyermeke egyet tud velünk érteni abban, hogy az Eternals bazd meg ki kéne dobni a kukába. Azzal nem kéne foglalkozni, nem kéne róla beszélni. Kijött egy kéz, egy celesztiák kéz, kijött a planéta oldalán, ami nettó egyszerűen csak szétrepeszteni a földünket, de erről azóta nem esett szó. Szerintem tartsuk ezt meg. Fogjuk meg! Fogjuk meg ezt a tervet, álláspontot és attitűdöt, hogy nem beszélünk az Eternalsról, és ezt csak vigyük végig. Egyszerűen csak vigyük végig a végtelenbe és tovább. Ki a fasz akar beszélni az Eternalsról? A világ legrosszabb filmje. Úristen, de utáltam. Reméljük, hogy ez nem fogja követni. Én nagyon szurkolok neki, hogy jó legyen. Ez a trailer egyelőre nekem kevés volt. Nézzük meg a Gladiator trailerjét, hiszen azt se láttam. Az nem F-22-es volt, hogy F-35-ös? Én nem értek a repülőkhöz annyira. Az én gyerekkori barátom a Hunor szerette nagyon a repülőket, én a gördeszkákat szerettem és a snowboardokat. Az Eternals jó lenne elfelejteni? Ja, ennyi. Na nézzük. Mi ebbe elkezdtem megnézni? Szirmai, csaltál? Nem. Ez egy kamu trailer, gondolom, váljátok, ugye azért? Nem, ez a Paramount. Akkor lehet, hogy valami... Nem emlékszem, hogy belenéztem volna. De megnézzük, hogy... Aha, 31-ig eljutottam. Miért néztem én ezt meg? Na mindegy, nézzük meg. Ah, oh, bocsánat! Elfejtettem visszaállítani. Normál. Na nézzük. Már hogyha bejön az internet. Nem, én ezt biztos nem láttam, nem. Ebben elfelejtettem, hogy benne van a Denzel Washington. Abszolút nem láttam. Na ennyi, a vissza az elejére. Tehát nem ez a kép nincs, akkor valószínűleg csak véletlenül ráklikkeltem. Oké, ezt megnézzük, és utána mehet tovább a kíváncsiság műsor, oké? Let's get it. Skacok, nem látom, hogyha valaki feliratkozik veletek, muszáj, mert ezt megpróbálom megnyitni a Twitch-etet még egyszer, mert nem látom, hogyha valaki csíre vagy feliratkozik, és én tudjátok, hogy nem szeretek olyan streamer lenni, aki szarik ezekre. Most azt hallottam, hogy egyszer valaki a Ninjának adott $50, az igaz, srácok? Vagy az Urban Legend? Hogy valaki adott a Ninjának $50, a Ninja nem is említette meg a gyerek nevét, és ezért a gyerek belefejelt a számítógépébe és meghalt. Ez egy igaz sztori? Na mindegy, én ezt nem akarom. Ne feleljetek bele! Fejeljetek bele a számítógépétekbe. Léci. Oké, megnyitottam a Twitch-et. Lényezzük, hogy most vajon eldobja az internetet, de nem úgy néz ki, hogy alapvetőleg stabilan át. Pöm, de jó sokan vagyunk cserébe, de stabilan hozzunk a 4500-at. We live in time trailer. Oké, megnézzük. De én ugyanúgy vagyok a Shang-Chi-vel. Oh, bazd meg, ne. Tudjátok mit? Szóljatok, hogyha feliratkoztatok. Írjátok be chatbe, hogy feliratkoztam, vagy csíreltem, és akkor megköszönöm. Még akkor is, hogyha nem. Na. Pillanat. Kis igazításra van szükségem.
Nyugodjál már le! Nem. Nem. Áj, bazd meg! Nem, nem. Én ezt meg fogok örülni. Meg fogok örülni. Meg fogok örülni. Én meg fogok örülni. Egyre több ablak nyílik meg az OBS-emben, és nem csukódik be egyik se. Most itt azt magyarázza, hogy mi az a lul emót. Ki a fasz kérdezte, hogy mi az a lul emót? Na most sikerült, ez az. Oké, elnézést kérek, vasárnap van. Tudjátok, hogy milyen a vasárnap? Ilyenkor Gergő agya, zokni. Na, kinek tetszett az Eternals? Különös lány? Senkinek. Akinek tetszett, szerintem annak se tetszett, csak vannak olyan emberek, akik szeretik a fájdalmat. Na, oké, ki nyert? Háttérben, ja, bocsánat, pinneltem egy kommentet, amit nem kellett volna. Unpin, köszönjük. Unpin, that man, it, un... Szeretitek látni, hogy küzdök a szoftvereimmel? Oké. Oké, sajnos, nagyon késik a chat. Én szomorú vagyok emiatt, nem baj. Nézzük. Emiatt viszont remélem nem leszek szomorú. A Gladiátor az egy csodálatos film. Csodálatos film. Nagyon hangulatos, rengeteg férfinek nagyon sok mindent jelentett, illetve elmagyarázta a fiatal korunkban, hogy miről szól az igazán nemes, hősies férfi lét. Na, nézzük akkor a Gladiátor 2-t. I remember that day. I never forgot it. That a slave could take revenge against an emperor. Where were you born? I don't know. I never knew a mother nor a father. You will be my instrument. Who are you? Mi volt ez a beszélgetés? Remélem, hogy ezt csak összevágták. Köszi Cheesy, köszi a pint, köszi. Szóval, hogy mi volt ez a beszélgetés? Eddig tök jó, oké. Emlékszem rá, hogy akár a legkisebb ember is tud bosszút állni a legnagyobbot. Fasz a szöveg. Megkérdezzük, hogy hol születtél. Nem tudom. Anyámat se, apámat se ismertem. You will be my instrument. Értem, hogy ez összevágták, mert ez egy hosszabb beszélgetésnek a izéje, de ez egy ilyen nagyon ilyen göcsörtös hangulatot ad. Rögtön a trailer elején, ami fura. Nem idegen a trailerektől, hogy nagyon össze-vissza szabdalják a dialógust, hogy igazán el tudják mondani azt, amit akarnak, vagy elrejtsenek részleteket. De ez nekem már kényelmetlenül kezdődik. Sneaky Fox! Köszönöm szépen a subscription! 2 hónapja van velünk a Sneaky. Young Sneaky. Na nézzük. Instrument. Who are you? Hagyom, hogy fusson, mert sokatok nem láttak. The greatest temple Rome ever built. The Colosseum. Because this is what they believe in. Power. Oh, vízi játékok a Colosseumban. Jó. General Acacius. There are victories yet still to come. Rome has so many subjects, she must feed them. They can eat war! Harrison! The arena turns slaves into glass. Bocsánat, ezt muszáj felnyomnom és újra megnézem. A Ridley Scottnak, a Napóleonnak a CGI minősége az katasztrofális volt, ezért most szeretném látni egy jobb minőségben, hogy biztosan nem ismételte meg ezt a hibát. Temple. Rome ever built. Nagyon jók a costume designok. This is what they believe in. Csodás. Power. Ez mind praktikus, úgyhogy ez tényleg megépített. General Acacius. There are victories. Nagyon szépek a nagyon szépek a kosztümök. Rome has so many subjects. She must feed them. They can eat war. Turn slaves into gladiators, the gladiators into free men. You have something in you. I knew it from the start. Did you now? Rage. That rage is your gift. This is about survival! Come on!
survival! Ridley, tudjátok mit? Ezt igazából tisztem, a Ridley valószínűleg elbassza a pénzét különböző élő forgatásokra, és aztán amikor a CGI-hoz érünk, már nem maradt produkciós büdzsé. Ezt tisztelni tudom, ezt fairnek tudom tartani. Ez nem lehet véletlen, bazd meg, hogy ez megint ilyen szarul néz ki. All together and when a charge is break for the wall. Whose head could I give you that would satisfy this fury? The entire Roman armies. Too much. The general will do. Okay. Rome must fall. I need to only give it a push. Will make it out alive? Mi ez a zene? Hands on the mausoleum floor. Blood stains the Colosseum doors. This ring belonged to Maximus. Oh! Now I give it to you. Oh! What is the dream of Rome? Blood stains. That people are not free. Oh! I was owned. Now I will control. Oh, it's Kanye. I will not waste another generation. Yes, Kanye. Of young men for their vanity. Strength among us. This our own treason, heroes. Tears on the mausoleum floor. Blood stains the Colosseum doors. The gods have spoken. Ja, jó, oké, azt hittem, hogy kimerevítették a képet. Oké, szokásunkhoz híven, és tudom, hogy ez sokkolni fog titeket, de szerintem ez egy Ridley Scott film. Kosztümök csodásak, az élő helyszíneken, valós helyszíneken forgatott jelenetek megnyerően valós helyszínen forgatottak. Valószínűleg eszmetlen cringe lesz a forgatókönyv, ugyanis ismételten csak Ridleynek a személyes életviteli tapasztalatait fogjuk visszalátni. Ezúttal egy római settingben. Én Ridley Scottban nem hiszek már. Nagyon régóta eljátszott, talán az összes bizalmam az irányába. Nem gondolom, hogy benne van még egy igazán legendás film. Ez se igazán tűnik annak. Valószínűleg megint csak nagyon kalandos lesz, de ez a pár dialógus részlet, amit kiemeltek, már ez se igazán tölt el magabiztossággal. Egy dolog ész érdekes, valami, amit nem pontosan értek, hogy miért van így. Ha megnézitek az akció jelenetet, amit ebben a kurva hosszú, szükségtelenül hosszú trailerben végignézhetünk, ami a generál és a gladiátor között történik. Itt jön. Várjátok ki a végét. Have spoken! Ezt a jelentet kerestem. Nézzétek, milyen lassú. Értem, hogy mind a ketten fáradtak, de ez az, amit láthatunk, amikor valaki nem frissítette a technikáját akciójelenetek terén 40 éve. Ez az a fajta koreográfia, amit a Trójában láttunk utoljára szerintem. És már ott is kicsit idejét múlt volt. Nem keresem a lehetőségeket és a módot, hogy basszassam a Ridley-t. Én mindig azt szeretném, hogy egy film jó legyen, nem szeretném, hogy valamik rendező jól bukjon-e. Kivéve a Michael Bay, aki a Budapesten és Kenesin tartózkodó összes faszomat is bekaphatja. Rajta kívül kevés rendezőt utálok úgy Isten igazából. Ridley-t nem tartom már kifejezetten jónak, de szurkolok neki, hát ha az élete alkonyán még belefér neki egy igazi nagy klasszikus. Csak ne 3 órás legyen a film? 4,5 fucking órás lesz ez a film. Azt hiszed, bazd meg? Nem. Az öreg rendezők képtelnek rövid filmeket forgatni, Scorsese-t se lehet megállítani, képtelnek leszünk szerintem Ridley-t is visszafogni. Adomaba! A legendás Adomaba is itt van megint 29 hónapja. Hát atyaég, mindjárt itt a 30. Atyaég! Nagyon szépen köszönöm a kitartó támogatás Adomaba. Milyen jó lenne ez a trailer egy OG Gladiator zenével? Másnak 6 számon. Megnézzük az eredeti Gladiator zenét? Fura, hogy be kell írni. Vagy nézzük meg a trailerét. Mit szóltok ahhoz? Hasonlítsuk össze a hangulatot.
feltöltötték újra 4K-ban, Paramount. Van eszed? Fantasztikus. Várjátok, ez másfél perces. Nem áll. Inkább vedd ki az időt és tölts fel, tölts be. Na nézzük. Na nem, ezt meg kell várni. Megint szakszik a net, ilyenkor vasárnap valamiért úgy gondolja a Telekom, hogy nem kell. Nem a Telekom. Ráadásul nem tudom, hogy miért mondtam el a cég nevét, amikor nem is telekomos vagyok. Tehát úgy gondoltam, hogy rengeteg óvatoskodás után jól name-droppolok egy céget, akiknél nincs is előfizetésem. Na nézzük, betöltöttél már? Fizikailag képes voltál? At my signal. Unleash hell. Who is he? I'm required to kill, so I kill. Tell me your name. My name is Maximus Decimus Meridius. Commander of the armies of the North. Loyal servant to the true Emperor, Marcus Aurelius. Baba! Father to a murdered son. Husband to a murdered wife. And I will have my vengeance. In this life or the next. Win the crowd. And you will win your freedom. I am not entertained! Today I saw a slave become more powerful. Ez egy modern trailernek kell lennie, bassz meg. Ja, ez valószínűleg egy újravágott trailer. De nem hot shit! Nem hoz sokkal jobban lázba. Mapec, köszi szépen a gifszabot Tamás Bolynak, abszolút megérdemli. Ez 3 éves, igen, de ez azért, mert gondolom, nézzük, azt mondja, hogy 6 éves, az se az igazi. Na, nézzük, azt mondja, hogy ez az eredeti tréler. Mindegy, egyébként már a footage valahogyan így jobb érzéssel töltött el. És hogyha 3 éve vágták ezt össze, tök mindegy, bazd meg, mert miért jobb? Miért jobb, mint a mostani tréler? Miért jobb? Na, ez úgy néz ki, mint valami, amit régen forgattak. It's a DreamWorks. Fanmade. Akkor nem érdekel minket. Theatrical trailer! A franc egyen meg titeket! De ez is másfél perces. Oké. Megvárjuk, míg betölt. Ja, Istenem! Hát ez a Vodafone, ez nem egy Telekom. És ez a Telekom se igazán egy Vodafone. És egyikük se jettel. Mi volt még? Telenor. A Telenor az lehetne a Jettel, hogyha nem lenne Telekom a Vodafone. De az igazi a Pannon GSM. Nem tudom, hogy tudtátok-e, az az élvonal. Na nézzük. Zene! Ez jó, ez egy nagyon rossz trailer. Oké, viszont ez egy nagyon elég rossz trailer. Who is he? Will you remove your helmet and tell me your name? My name is Gladiator. Father to a murdered son. Husband to a murdered wife. And I will have my vengeance. Today I saw a slave become more powerful than the Emperor of Rome. They said you were a giant. I shall cheer for you. At my signal, unleash hell. Am I not merciful? What we do in life echoes in eternity. Rádugrat a lóval egy tűzön, és ez a Gladiátor. Melyik filmet néznétek meg? Ezt a Gladiátort, vagy a trélert, amit néztünk az előbb? Come on! Come on! Come on! Őszintén skacok. Hát nem volt ez sokkal szórakoztatóbb? Na mindegy. A Gladiátor 2 trélerére visszatérve, nagyon remélem, hogy
Denzel Washington az emel a fényén az egésznek. Pedro Pascal a mögint csak, ő egy jó színész alapvetően. Ő egy jó színész, remélem, hogy jól használják itt is. Remélem. Ti még a mobilos poénnál vagytok a kurva életben, hát ez így olyan magányosan érzem magam. Úgy érzem magam, mint egy gimnazista tanár, aki csak mondja, oda néz, és senki nem is reagál arra, amit mondott, mert mindenki alszik, ami azt jelenti, hogy 3-4-5 perces távlatból tudunk kommunikálni egymással. Gyűlölöm a kenesei internetet, srácok, de nem tart már soká egyébként. Most júliusban még itt streamelünk. Augusztusban kalandos lesz a stream, mert sokat fogok utazni, és aztán szeptemberben egy hónapig nem lesz stream. Egy hónapig Portugáliában leszek, és ezért mellőznötök kell, mindenki leiratkozik, összeomlik a világ, örökké megsértődünk egymásra, és aztán októberben visszajövök, és geci jó lesz. Ja. Na nézzük. Valaki azt írta, a Tamás Bolynak a másik jobban tetszett. Nyilván ez egy sokkal modernebb trailer. Nem tagadom. De valahogyan nem tudok lelkesedni iránta. Megint csak ez. Ugyan hasonló az Amerika kapitányhoz. Valahogyan nem pumpálja fel a véremet. Maximus utalás az menő. Internet az nincs. Értem, az nincs. Láttam a golyós képet, kb. 2 perc alatt megcsinálok egy ilyet én is. Joaquin Phoenix egyik legjobb alakítása a Gladiator 1-be volt? Joaquin Phoenixnek rengeteg fantasztikus alakítása volt. A Jokerben tényleg túltető magán, én azt mondanám. De a Joaquin Phoenixnek meglepően sok jó alakítása van. Ő így finoman, lazán, radar alatt megy előre, és egy rakás fenomenális élménnyel gazdagít minket. Nagyon szeretnétek Trumpról beszélni. Beszéljünk Trumpról. Oké, egy rövid Trump kitekintő. Aki nem tudja, mi történt, Trumpot fejbe lőtték. A fülét találták el egy rallin, amit tartott. Voltak bizonytalanságok, hogy ki volt az, aki lelőtte. Nem akarok nagyon vért mutatni, mert letilt a stream. De azt hiszem, meg tudom találni nektek a felvételt, amikor elkaszálják a fülét. Az elkövető az elvileg Thomas Matthew Crooks volt, de aztán egy rossz embert találtak meg ezen a néven, és akkor azt ki kellett javítani. Egész nap ma Inside Out 2 kritikával foglalkoztam, kicsit el vagyok fáradva. Öregszel? Én nem öregszem. Én csak egyre fiatalabb vagyok. Na, azt mondja, hogy igen. Szóval Donald Trump... Igen, ez már eltűnt, úgy néz ki. Donald Trump survived an assassination attempt. Nem akarnak bejönni ezek a linkek, úgy néz ki. Ennyiben mit rejtegettek előlünk? A lényeg az, volt egy elvileg demokrata szavazó, gyakorlatilag még nem pontosan tudni, de valószínűleg, aki megpróbálta megölni Donald Trumpot. Sajnos megölt valakit, illetve egy másik embert megsebesített, tehát egy halott, egy sebesült, legjobb tudomásom szerint van. Ami a lényeg, Trump túlélte. Én ezt nagyon fontosnak tartom. Én ezt nagyon lényegesnek tartom. Én nagyon nem örültem volna, hogyha Trumpot megölik. Annak ellenére, hogy én nagyon nem szeretem azt az embert. Én károsnak tartom, rossznak tartom. Nem szavaznék rá soha büdös életemben, hogyha amerikai lennék. Függetlenül ettől nagyon örülök, hogy nem. Nagyon örülök, hogy nem halt meg. Trump elleni merénylet. Mi lesz most a piacokkal? Ó, abszolút engem is az érdekel. Abszolút, a portfólió nagyon nyomul, bazd meg, portfólió, miért van neked 16 linked? Rögtön az elején. Azt mondja, hogy 10 óra, ja, de ott most reggel van Amerikában. Szóval, jó, csak ide rakom, mert van egy fotó arról a fejéről, miután lelőtték a gecibe, mert egyértelműen azonnal megtalálta a biztonsági szolgálat, és lelőtték a francba. Hát így jársz, hogyha az elnökre lősz. Úgyhogy mi a véleményem róla, mi a megérzésem róla? Sokan pedzegetik, hogy kamu, hogy megrendezett. Erre különböző okai vannak. Az egyik az, hogy
egészen véletlenül pont a fülét találta el, illetve a seb nem tűnik nagyon komolynak. A másik pedig az, hogy ez nagyon sokat segített Trumpnak abban, hogy véglegesen garantálja, hogy ő legyen az elnök. És ez kétségtelen most már garantált, hogy Trump nyer. Eddig is biztos volt, de most már aztán tuti fucking biztos. Én nem hiszek abban, hogy ez egy megrendezett dolog volt, pusztán azért, mert kurva nagy rizikó, bazd meg. Tehát lövések voltak, másfél ember meghalt. Az lehetett talán, hogy azt a másfél embert meglőtték, és Trump meg valamit ragasztott a fejére. Ez egy olyan könnyen rosszul sülhet el ez a dolog, hogyha ezt megpróbálják így bekamúzni. Én nem tudom elképzelni, hogy ezt bevállalná valaki. Én ezt nem tudom elképzelni. Viszont most egy kis vér jön, de nem nagyon, de abszolút nem undorító. Itt van a seb. Kétségtelenül nem néz ki nagyon durván. Ó, itt van egy másik szög. Szóval viszont, ahogy láthatjátok mellette, Trump ezt a képet csinálta, egy jó pár képet csinált magáról. Kurva szaranet, elnézést kérek, nem tudok vele mit csinálni. Megint szaranet. Faszom ki van veled, komolyan mondom. Pedig nyár elején olyan jól működött. Olyan jól működött, és most nem működik. Ah, szomorú vagyok. Na mindegy, reméljük, hogy itt vagytok, így nem vagy úgy, én folytatom. És rá tesszük ide, na most vajon így jó. Kaptam 10 gifszabot, kitől? Nem láttam. Ó, Ákos! Hát az Ákos csak most csatlakozott, és erre kaptunk egy rakás gifszabot. 10 gifszabot, Ákos kell, mert megint feltoloncolsz minket a 30 vagy 300 subpointig. Nagyon köszönöm, Ákos! Mindenki azonnal köszönje meg Ákosnak a gifteket, abszolút megérdemli, és köszi Csízi, hogy szóltál. Nagyon ritkán kapunk ekkora ajándékot. Ákos, geci menő vagy. Nagyon-nagyon szépen köszönöm. Megy a malac persejbe is ezzel Vibe-ot támogatod, illetve a YouTube csatornánkat. Úgyhogy minden, amit ránk áldozol, az visszacsorog új kontentbe. Nagyon köszi, Ákos! Na most, akkor úgy néz ki, hogy kb. Kezdünk működni. Itt van a fül, nem néz ki annyira durván, viszont ez a fotó úgy született, és ez fontos, hogy tudjátok, mert ezt meg fogják próbálni eltusolni, de megvan a felvétel, a hangfelvétel arról, amikor történik ez a merénylet. És Trump mondja, hallhatóan mondja a biztonsági őröknek, hogy wait, és akkor így kiáll és mutatja. És így, ó, várjatok, mert próbálják ugye letolni a fejét, meg elrejteni, és azt mondja, hogy wait. És pózol, hosszú másodpercekig pózol, miután bazd meg, majdnem fejbe lőtték. Megint csak nagyon örülök, hogy Trump életben van. Nagyon helytelennek tartanám, hogy bárkit eltenjenek láb alól a politikai szférában, függetlenül ettől geci undorító ez az ember, hogy na, akkor megint, mert értitek, körbeveszik az emberek, próbálják nyomni az emberek, itt is látszik, próbálják terelni, hogyha van még egy ember egy fegyverrel odakint, ezek a biztonsági őrök ugyanakkor a veszélyben vannak, mint a Trump. Öten rohangálnak, próbáljának rámászni, simán őket is fejbe lehet lőni, de a Trump megállított mindenkit, maradjunk a célkeresztben, hogy csinálhassunk egy jó fotót. Nem szeretem ezt az embert. Megkockáztatom, hogy gyűlölöm ezt az embert. A hazugságai, a manipulációja, a milliárdosok támogatása és a végtelen butasága miatt mégis örülök, hogy nem halt meg. Gyorsan épüljön föl. Na most, megnézzük, hogy wait. Csak hogy lássátok, hogy itt ez lesz az szerintem. Megpróbálom megkeresni, csak hogy lássátok, hogy nem. Nem kamuzok. Ez egy ilyen kívánságműsor stream, srácok, de visszatérhetünk a filmekre, hogyha szeretnétek. A Project 25 Trump programról Smart Stream. Az érdekelne elég embert? Az nagyon specifikus amerikai politika. Melyikó az 500 bites csírrel? Az 500 bites csírrel, Melyikó, nagyon köszönöm, és Rúni, köszi, hogy figyelsz. Melyikó, hát ez rengeteg, nagyon szépen köszönjük a támogatást. Nagyon-nagyon kedves vagy. Igen, az internet az nem fogja ezt elbírni, srácok, hogy ennyit ugráljunk. Sajnálom, ez a vasárnap, ez ilyen. Próbálom rakosgatni mindig a telefont. Még mindig raidelnek Pokémon Go-ban.
és egyéb nagyon jó cseteket kaptam. Na! Én egyébként látom, aha. Azt mondja, shots are fired. Trump touches the right side of his face. Trump takes cover and agents rush to the podium. Get down, get down, get down. Még lőnek. What are we doing? What are we doing? Kérdezi, hogy mi a, nyilvánvalóan kér egy utasítást a vezetőitől. Gunshots. Go around to the spare, go around to the spare. Move up, move, go, go. Hawkeye is here. A Hawkeye, ezt gondolom a Hawkeye az, na azt mondja, Hawkeye is a code name for the Counter Assault Team. Azaz, azt hittem, hogy az a specifikusan a mesterlövész, aki próbálja lelőni a potenciális mesterlövészeket, de akkor ezek szerint a Hawkeye az a Counter Assault Team. Spare get ready, spare get ready. Na várja, megkeressem, hogy... Hoppá. Itt van, itt van. Let me get my shoe. Nem mondod. I got you, sir. Let me get my shoes on. Miért volt levéve a cipője? Na jó, menjünk vissza, ezt meg kell fejtenünk. Spare get ready, you ready? Shooters down, are we good to move? Oké, itt már lelőtték a merénylőt. Shooters down, we gotta move. Are we clear? We're clear. Oké, egymásnak üzengetnek a különböző biztonsági ügynökök. Menjünk. Oké, felemeli a Trumpot. Hagyj vegyem föl a cipőm. Megvagyunk, uram, megvagyunk, nyugalom. Hagyj vegyem föl a cipőm! Várjunk! Véres a feje! Igen, most gondolom, most látták meg, hogy van valami sérülés. Muszáj elmennünk az autóhoz, mert az golyóálló. Let me get my shoes. Oké, okay, a Trump az egyszerűen rá volt fókuszálva, de valószínűleg sokba volt egyébként, hogy ezt meg tudom érteni. Female agent, oké. Okay. Felveszik a cipőt. Wait, then fist bumps to crowd. He must fight 3 times. A move met with cheers by the crown, we got to move. Oké, tehát ezen a pontján ezek szerint már tudta, hogy lelőtték a támadót. Úgyhogy akkor én itt se kockáztattam volna meg, de értem. Viszont itt látni azért, hogy mik a prioritásai Trumpnak, egy jó, ikonikus fotó sorozat elkészítése és a cipője. 5 lövés hallatszott a videófelvételen, az első 3 lövést a merénylő adta le, az utolsó 2-vel mesterlövészek lőtték le a merénylőt. Hát nem csodálom, bazd meg. Agatha trailert akar a nép, de azt néztünk már. Azt néztük az Agatha trailert. Köszi Cheesy, azért nagyokat ne spameljetek. Agatha trailert már néztünk, nem? Várjátok, mert én kiszedtem egy rakás trailert. Mindegy, ennyi volt a Trump. Én nekem az a véleményem, hogy ez nem volt megrendezett, de az garantált, hogy most már Trump meg fogja nyerni. Itt vannak a kigyűjtött trélereim, Terminator Zero-val és Gundam Requiem-el zárunk. Illetve van pár hír, ami nem annyira érdekes, most kitérjünk rá, de megyünk akkor az Agatha trélerre. Figyeljetek, az viszont valami, amiről akartam beszélni, mert felmentették a Alec Baldwint, úgy néz ki. Project 20 legyen! Oké, okay, Smart Stream jövő héten, Project 2025. Megbeszéltük, de örülök. Egyébként az előző amerikai választásos, nyilván azért, mert a vitát elemeztük, de nagyon sikeres lett, és úgy néz ki, hogy nagyon sokan élvezték is, hogy folyamatosan üvöltök. Úgyhogy remélem, hogy több amerikai politikai streamet. Mit remélsz? Azt akartam mondani, innen látható, hogy vasárnap van, azt akartam mondani, hogy remélem, több amerikai politikai tematikájú streamet fogok tartani. Őszintén remélem, hogy azt csinálok, amit akarok. Nagyon szurkolok neked, Gergő, hogy hallgass a Gergőre, és csináld azt, amit a Gergő akar. Állítólag a demokrata sajtó azt írta, hogy csak baleset, ha igaz, undorító. Én ezt sehol nem láttam. Lőrinc, sehol nem láttam ilyet! Sehol nem láttam ilyet a demokrata sajtótól a kurva életben. Olyan, na Istenem, ne állítólagozzunk, ne állítólagozzunk, soha többet ne állítólagozzunk. A magyar sajtónál is pontosan lehet tudni, hogy jobboldali érdekeltségű, baloldali szellemiségű. Ezeket könnyű felmérni, nagyon egyszerűen utána lehet nézni, hogy mit írt a sajtó. Nagyon egyszerű utána nézni, hogy mikor mit írt a sajtó, mi is ezt csináltuk. Ez nem azért mondom, mert hülye vagy, mert rossz vagy. Azért, mert kurvára elegem van a véleménybuborékokból, mert olyan nehéz kitörni belőle bárkit is. Olyan nehéz. Engem is próbálnak a TikTok feministák évek óta rávenni, hogy
gyűlöljem a nőket, de nem megy. Na mindegy, viccelek, de értitek? Értitek? Ne utáljuk egymást, tök szükségtelen. Aki ezt írta, az személyesen meg lehet vetni, mert az vagy rosszul értesült, vagy manipulatív volt, valószínűleg az utóbbi. Na nézzük, Alec Baldwin elsírta magát, amikor megtudta, hogy ejtették ellen a vádakat. A bíróság ejtette a gondatlanságból elkövetett emberölés vádját, és megszüntette Alec Baldwin filmszínész elleni büntető eljárást, amely Western film forgatásán a operatőr halálával végződött 21-ben. Nem tudom, hogy mit gondoltok erről. A probléma ugye ott volt, hogy Alec Baldwin nem csak a színész volt, aki meghúzta a ravaszt, hanem a producer is volt, aki felelt a megfelelő szakemberek szerződtetéséért. Alec Baldwin, mint producer, feltételezhetően nem egy olyan fegyverbiztonsági szakértőt szerződtetett, akinek a helyén volt az esze, bazd meg, mert ő a fegyverbiztonsági szakértő, aki felelt azért, hogy ne legyen éles tölténi a fegyverbe, ő nem végezte el a munkáját, és ezért meghalt egy nő. Na most, kétségtelen, hogy Alec Baldwin soha büdös életben nem fogja úgy gondolni magáról, hogy nincs felelőssége. Valami felelőssége ebben a nő, ennek a nőnek a halálában. Én talán a világ is így fog erre gondolni, és talán kicsit én is. De én a kezdetek óta, amióta beszélünk erről a hírről, azon a véleményem vagyok, hogy Alec Baldwin megtette a megfelelő szükséges lépéseket, megfelelt az előírásoknak, szerződtetett valakit, akinek az volt a feladata, hogy felügyelje a fegyvereket. Szerződtetett valakit, akinek az volt a pozíciója, hogy mint színész, ő neki bíznia kellett benne, hogy egy jó fegyvert ad a kezébe. Mint színész, aki a kamera előtt van, nem felelős szerintem a fegyverért, amit egy biztonsági szakértő adott a kezébe. Úgyhogy én egyetértek a bírósággal. Én szerintem Alec Baldwin nem volt felelősségre vonható, mint gondatlanságból elkövetett gyilkos. De ezzel biztos, hogy benne sokan nem értenek egyet, nem vagyok jogi szakértő, de a morális iránytűm az erre mutat. Te egy kifejezetten feminista tartalomgyártónak tűnsz. Mi bajuk van? Enci, elmondom. Én alapvetőleg a feminizmusnak azt az oldalát képviselem, ami, és ez nem egy definiált oldal, én csak így gondolkozok magamról, ami alapvetően arról szól, hogy teret adok, helyet teremtek a nők igényeinek. Tehát én mondjuk nem mennék ki tüntetni, hogy éljenek a nők, hanem hogyha a nők azt mondják nekem, nekünk erre van szükségünk. Mi ebben szeretnénk változást. Mi így érezzük rosszul magunkat, így érezzük veszélybe magunkat, így érezzük kiszolgáltatva magunkat, akkor az én onnan közelítem ezt meg, hogy erre reagálok. Viszont, ami miatt a TikTokon sokan nem szeretnek, és leiratkoztak, és hörmör megy, de nem veszem le a videót, ami miatt, mert nem szeretek ilyet, az a Man vs. Bear. Megengedtek egy nagyon rövid kitekintőt? A Man vs. Bear-ről csináltam egy bevallhatóan szar, poénos, mindegy, egy ilyen kis bagatelizáló videót, amiben volt igazság, és volt lényeglátás, de alapvetően egy nagyon rövid hülyeség volt, és talán nem kellett volna kiraknom, ez kétségtelen. Viszont, kiraktam, mert frusztrált, hogy a Man vs. Bear-ben mindenki a férfiak kontra a nők álláspontot erősíti, és senki nem beszélt a medvékről. A szegény medvék. Na de. Ez volt a poén lényege, nem egy nagyon jó poén. De. A Man vs. Bear kapcsán sokan kifogásolták, hogy én nem elég érzékenységgel viszonyultam ehhez a témához. És mint férfi, akinek számtalan női ismerőse van, aki ellen követtek ennemi erőszakot. Számtalan! Nehéz engem azzal, hogyha ismersz, nehéz azzal támadni, hogy én számomra a nemi erőszak az egy bagatell téma. Viszont, ami miatt a Man vs. Bear-t nem tudtam támogatni, nem tudtam megértően bólogatni, úgy, mint mondjuk a MeToo-nál, aminek egy abszolút propagáló támogató embere voltam, az az, hogy a Man vs. Bear az végérvényesen nem arra hívja fel a figyelmet, hogy milyen borzasztó ez a dolog. És a férfi kultúra mennyire elmaradott ennek a problémának a kezelésében, ami a nemi erőszak, és az ettől való félelem. Ez egy kicsit és gyorsan átalakult férfi gyűlöletbe, és engedjétek meg ezt, hogy rengeteg gondolatot átugorva, mert szeretnék más témákról beszélni, a konklúziót hagyd mondhassam el.
semmilyen ilyen programot, nem ilyen megmozdulást, ilyen üzenetet nem tudok támadni, ami a férfiakat becsmérli, mert egészen biztos vagyok benne, hogy a nőknek bazd meg csak úgy lesz jobb. Csak úgy lesznek előrébb. Csak úgy tudnak tovább lépni. Csak úgy tudják jobban érezni magukat ebben a világban, hogyha azt a férfiak támogatásával együtt hozzák össze. És a Man versus Bear az meg az egy ürügy volt arra, hogy a ürügy volt sokaknak arra, hogy azt mondják, hogy a férfiak szörnyűek, és bazd meg ez egy kalap alá hozza a mocskos ajadék, rohadék, vállalhatatlan fucking féreg férfiakat, akik kezeket emelnek és egyéb erőszakot végeznek a nőkkel. Egy kalap alá hozza őket azzal a végtelen mennyiségű sráccal, aki semmi rosszat soha nem csinált, és ezért nem szeretem a Man versus Bear-t. Mert az Man versus Bear, nem Bad Man versus Angry Bear, vagy Hungry Bear, vagy a modern patriarchy versus Beartriarchy. Nem szabad úgy érzem, hogy egy kalap alá venni a rossz férfiakat és a jó férfiakat, mert itt soha picsában nem lesz több jó férfi. Ez az én véleményem. Így látok rá a férfi társadalomra. Köszönöm, hogy meghallgattatok. Ez csak ki akartam hányni magamból, mert sokat frusztrál. Én rengeteget gondolkozom rajta. Akartam belőle videót csinálni, de úgy gondoltam, hogy eznek már vége van. És ez talán így jó. Én alapvetően... Igen, ez a trend nem akar már kikapni. Én alapvetőleg mondom, az üzenetével abszolút szimpatizálok a Man versus Bear-nek, a megfogalmazásával és az ebből fakadó egyszerűségével és kollektivizálásával nem. Itt a vége. Itt a vége, menjünk tovább valami vidámabb témára. Mit szóltok ehhez? Miért nem lehet igazából normális kommunikációt tölkedni egy más feszülés helyett? Nagyon sok a fájdalom, valószínűleg azért. A férfiak is, az inszelek, akik elküldik a csajokat a picsába, és minden lány, aki fenn van az interneten, és van pofája melleket birtokolni, az egy kurva. Szóval az ilyen szánalmas srácok is azért, mert ott történt valami fájdalom. Ott történt valami bántás. Vagy az anyu nem szeretett, vagy a lányok nem hajlandóak szeretni, ami nem a lányok hibája. De hogy sok, tehát aki az interneten agresszív a nőkkel szemben, ott annak is egy fájdalom az alapja. És én úgy gondolom, hogy ez női oldalról is így lehet, de ezt a csajok mondják meg, hogy aki nagyon utálja a férfiakat, az nem megoldani akarja a kétségtelenül jelenlévő problémákat a modern társadalom férfi oldalában, nem előre akarja segíteni a pozitív változást, vissza akarja bántani a férfiakat, és így nem lehet szerintem előre mozdulni. Ez semmilyen társadalmi kihívásra nem megoldás. Lehetett üvölteni a trumpistákra, hogy milyen geci buták vagytok és hülyék vagytok. Azt nem mentek sehova. Most fogják megszavazni megint az elnöküket. Na. Menjünk tovább. Én nőként sokkal több édes szeretnivaló csodás pasit ismerek, mint olyat, aki nem ilyen. Hagy mondjak még egy gondolatot, srácok. Hagy beszélgessük egy kicsit. Két nagyon jó gondolatom van ettől, és akkor mondom az elsőt, és mondjátok, hogy ez működik-e. A gondolatom a következő. Hogyha te egy jó srác vagy, ami azt jelenti, hogy az elvárásoknak megfelelsz, társadalmi elvárásoknak, nem erőszakolsz nőt, nem bántasz nőt, nem verekedsz férfiakkal se, de nőkkel se, pláne, érted? Te csak úgy egy srác vagy, akikből millió számra vagyunk, rengetegen vannak. Hogyha téged esetleg rosszul érint az, hogy megint hurcolják a nemedet az interneten, úgy gondolj rá, hogy tök mindegy, hogy az erdőben egy férfi, egy gonosz férfi, vagy egy éhes medve várja a nőt, az biztos, hogy te tudod, kit hívna föl telefonon. Ezt jobban meg kellett volna, ütősebben kéne megfogalmazni, de látjátok, ez még ilyen félkész gondolat. Vagy ha tök mindegy, hogy a rossz férfi van ott, vagy az éhes medve, a telefonon a vadászt, a rendőrt, a tűzoltót, az apádat, a bátyádat fogják hívni. Vagy a barátnőt, tehát lehet ez nőből is, de értitek a lényeget. Tehát igazából képzeljük magunkat a telefonon túlra, ennyi a lényeg. Ennyi a lényeg. Ghostbusters. Punk Zoli, erről van szó. De megbeszéltük, hogy ti ne legyetek viccesebbek, mint én.
Oké, ez az egyik. Másik gondot nem is akarom elmondani. Menjünk tovább, beszéljünk a filmekről. De ez jól esetleg kimondhattam. Köszönöm szépen. Düne 3-ról beszéljünk? Mi van a Düne 3-ról? Beszéljünk a Düne 3-ról. Most kíványság műsor van. Nézzük, hogy mi van a Düne 3-mal. Készül a Düne 3. Ó, egy IGN cikk. Úgy vártuk ezt a bejelentést, mint a messiást. Nem, hogy kell. Nem tudok egyszerre suhítani és pacsizni. Nem, így sem volt jó. Nem baj, felejtsük el. Kezdjük újra. Szóval, mi volt ez a szóvic? Ennyi bennyi IGN, de elfogadom, jobb, mint a semmi. Azt mondja, hogy a tegnapi nap folyamán megérkezett a hír, miszerint Denis Villeneuve elkészíti Annie Jacobsen Nuclear Boiler Scenario című könyvének adaptációja, de csak miután végzett a Dűne messiásával, el tudjátok képzelni, hogy mennyi pénzt keres ez az ember, bazd meg. Mert beszélt róla, hogy esetleg nem akar már több dűnét forgatni, csak így meghintette, mert egy intelligens ember, és az ügynöke ezt mondta neki, megvehetné Ugandát, bazd meg. Kurva sok pénzt fog keresni. Persze, hogy megrendezi a harmadikat is, mert az bizony prioritás élvez a gyártó Legendary-nél, naki hitte volna. Nagy bejelentés kapcsán majdnem elsikadt maga a tény, hogy ezzel hivatalosan is megerősítették, hogy készülőben van a Dűne messiása is, azaz a rendező trilógia zárója a Frank Herbert által megálmodott világban. Azt már eddig is tudtok, hogy Denis Villeneuve szorgalmas nebulóként! Ezt egy 80 éves írta. Hónapokkal ezelőtt neki látott megírni a harmadik Paul Atreides-kan forgatókönyvét. Csodás. Ennyi volt az információ. Készül a Düne 3. Én örülök neki, a Düne az egy fontos trilógia lesz szerintem a fiatal filmnézőknek, és így nagyon örülök, hogy ők is kapnak egy olyan trilógiát, mint nekünk volt a Gyűrűk ura. De hát tudjátok, mi a nap végén, az övék is lehet a Gyűrűk ura. Agata, az Agatát néztük múlt héten, nem? Nem. Nem az Agatát nem néztük múlt héten? Skacok. Ja, igen, az már megvolt. De szerintem azt megnéztük múlt héten. Na nézzük meg. Nem volt meg, nem láttuk. Nem láttuk. Oké. Kértétek, kapjátok, Agatha trailer következik. Aki nem emlékszik rá, az Agatha az a gonosz varázs, vagy mi ez, boszorkány volt a MCU legjobb sorozatának történetében. Lehet róla beszélni, hogy a Moon Knight volt a legjobb, de én nem gondolnám. Lehet róla beszélni, hogy a She-Hulk volt a legjobb, de azt szerintem senki nem gondolja. A WandaVision, ami egy nagyon korai, azt hiszem az első sorozata volt az MCU-nak, a legjobb sorozat, amit valaha gyártottak. Nagyon-nagyon jó volt. Nagyon-nagyon jó volt. Én úgy gondolom, hogy a lezárását kivéve, amilyen klasszikus Marveles volt, a WandaVision képviselte számomra azt, amit elvártam az MCU sorozatoktól. És csodás volt szerintem, kurva jó volt. A Loki top 3-as, a Loki szerintem a második. Hát, a Loki második szezonnal talán meghaladja a WandaVision-t. Pusztán a lezárás miatt. A Lokinak sokkal jobb a lezárása. De koncepció terén, történet terén a Loki, de koncepció terén a WandaVision. Bazd meg, de zseniális volt. Megkockáztatom, hogy használom ezt a szót, zseniális volt. A What If is jó volt, jó is volt, meg rossz is volt. No, de nézzük akkor most, hogy mit hoz ez a spin-offja az Agatha All Along-nak. Azaz, hogy a WandaVision-nek. Ez az Agatha All Along. Nem, Agatha. Agatha, bazd meg, megint 240p-ben próbáltad behúzni magad. Nem HD, az túlzás, azért kenesén vagyunk. Az a baj, hogy én OBS-en nézem egyébként, hogy ne fogyasszak sok sávszélt, és átrakosgatom a telefonomat mindig máshova, és akkor jó. De a lényeg, hogy nem látom, hogy ti hányan vagytok, és hogy mennyire láttok, remélem. Oké, most megint egy kicsit talán jobb. Na, nézzük, igen, és visszatudom hozni. Akkor ezek szerint
lóbálni kell a telefonomat, mozgatni, ő is, őnek is kell a figyelem. Na nézzük! Another beautiful day. Surprised to see you out here, detective. Jane Doe, found her down here by the water. Cause? Blunt force trauma. What happened to you? I have a lead in the case. Okay. But I can't shake this feeling I'm seeing it wrong. This is the end, true detective less. Wanda Maximoff! Is this really how you see yourself? That witch is gone, leaving you trapped in her distorted spell. Micsoda! Claw your way out. Mi? Yes! Yes! Visszahozzák a műfajos játszadozást. I miss the glory days. She took every bit of power I had. But I can beat that witch again. Well, the gang's all here. Let's hit the road. I'm gonna walk the witch's road. The road is a death wish. Join me. Okay. In her right mind would join Agatha Harkness's coven. Not looking for right-minded witches, as it happens. Sweetheart, you okay? Oké. Okay. Oké. Okay. Kevin Feige, Luis de Esposito, Brian Winterbaum, Mary Levantos kirendezze. Include Jack Schaefer, Rachel Gomez, Ganja Montero. Oké. Okay. Oké, okay, gyere. Ne. Ne. Gyere. Aggódjatok, gyertek ide. Biztonságban leszünk, elmondjuk, hogy mi van itt. Elmondom nektek, hogy mi van itt. Bízhatok bennem, ez egy tömény igazság lesz. A következő tanulságnak kell átmennie. Maradéktalanul és azonnal a Disneynek. Nincs azzal baj, hogy egy sorozat nőközpontú, női tematikájú, női élményű. Nincsen azzal gáz, hogy csajos egy sorozat. Sose volt vele gáz, most sincs. Férfiak és nők egyaránt nagyon tudnak élvezni egy nők által dominált, nők által meghatározott, női szemszögből bemutatott történetet. Senkinek nincsen ezzel semmi gondja, de ez önmagában nem elég. Nem elég, hogy csajos. Nem elég, hogy nő rendezi. Nem elég, hogy nők írták. Nem elég, hogy megfelelő mennyiségű női utalás van benne. Jónak is kell lennie. Kikerülhetetlenül, bazd meg, jónak is kell lennie, amellett, hogy csajos. Mert ez a srácoknál is így van. Minden alkotásnál így van. Nem fogjuk tudni szeretni, ha szar. És azért mondom, ez triviálisnak hangzik, de ezek szerint kurvára nem az. Az akolitussal nem az a baj, hogy csajok vannak benne. Nem az a baj, hogy szexi a Sith. Eljött az idő, hogy meg akarjunk dugni egy Sith-t. Teljesen rendben van, hogy egy románc novella az a sorozat. Csak nem jó. Csak nincs jól megírva. Nincs tehetség mögötte. Ez a baj. Ez nem szexizmus, ez csak szimpla nézői elvárás. Férfi és nő oldalról is. Megvan az új TikTokunk. ez onnan lehet tudni, hogy van új TikTokunk, hogy sikerül egy olyan monológot végigvezetnem, ami úgy hangzik, mintha megírtam volna, pedig kurvára nem. Agatha trailer tetszetős, de csak 45%. Srácok, én azt gondolom,
hogy ez jó lehet, hogyha nagyon-nagyon bele, ott mennek, jó, oké, remek, nincs is több kérdésem, itt mennek a seprűnyélem. Én úgy gondolom, hogy ez akkor lehet jó, hogyha felvállalja, nem cringe, amit írtatok, ez camp. Ez campnek hívják, ez, hogy van magyarul a camp? Hogy van magyarul a camp? Nem a tábor. Hogy van magyarul a camp? Köszi cheesy. Hogy van a camp? Gale. Nem tudom, mindjárt megírjátok. Szóval az a lényeg, hogy ez a fajta gics, ez a fajta gelség, ez a fajta bohókás történet, ebbe bele kell állni. Tehát ez komolyan kell seprűnyére rendelni a boszorkányokat, mert ez csak így tud működni, de így szerintem jól fog tudni működni. Camp az nem szokás lefordítani? Köszi. Oké, akkor nem vagyok teljesen hülye. Ez egy fajta történetmesélés és vizuális stílus, és úgy általában szerintem talán még zenében is beszélhetünk campről. A megnyerően, értékelhetően gagyi a camp. Értékelhetően gagyi. Tehát nem rosszul negatív élményként gagyi, hanem egy, mi a camp? Egy, nem tudom. Nézzük, keressünk rá egy definition-t. Definition of camp in art. Sensibility, artifice, stilizáció, műség, teatralitás, irónia, játékosság és túlzás. Köszönöm szépen. Susan Sontag definiálta. Oké. Nézzünk izét. Ezek rossz definíció szerint. Ez camp! Rocky Horror Picture Show az camp! Rocky Horror Picture Show az camp. Gyerekek, bölcsészek vagyunk. Most egy műfaji ismertek órák vannak. Rocky Horror Picture Show. Nem, a Sweet Transvestite-ot rakjuk be. A Sweet Transvestite az camp. Az camp. Megmutatom nektek, hogy most már tudjátok, én ezt bölcsészkaron tanultam is. Külön műfaji ismertek óránk volt, imádtam. Külön beszéltünk a horrorról, külön beszéltünk a exploitationről, és a campről is. Ez miért csak ilyenben van? Ja, mert 14 éve töltötték fel, ott van. Ez lesz a jó. I'm glad we caught you at home. Could we use your phone? We're both in a bit of a hurry. Ezért fogják letiltani YouTube-ról. We'll just say where we are, then go back to the... Elég ennyit nézni. Ez camp. Ez itt a camp. Ez itt a tökéletes camp. És aki nem tudja, hogy mi a Rocky Horror Picture Show, engem ez vett rá életemben először, hogy igazán szeressek egy musicalt. Kurva jó, bazd meg. Ez nagyon-nagyon jó. Lehet, hogy kicsit az, inkább azoknak fog tetszeni, akik szeretik ezeket a művészeti kísérletezéseket, de nekem nagyon tetszett. A medvékről nem esett véletlenül szó műfteri órán. Hihi. Rocky Horror Picture Show valami eszméletlen furán szexi. Nem furán szexi, egyszerűen csak szexi. Egyszerűen csak szexi. Tehát a fucking visszafogott, meg ne apáca zárdába betéglázott szende kislánytól a fucking kiömlő, elárasztó, mindenkire és mindenre kiterjedő szexuális energiáig minden benne van. Tehát a teljes spektruma benne van az emberi szexuális energiáknak ebben a filmben, és ezért szexi egy kicsit mindenkinek. Függetlenül az, hogy melyiket képviseled a két oldalon, vagy melyik a kettő között hol vagy, találni fogsz valamit, ami kicsit szexi. És miért? Mert ez művészet. A camp is abszolút művészet. Nagyon nehéz ezt jól csinálni, nem mindenkinek sikerül. A Rocky Horror Picture Show-nak sikerült. Ez egy remek téma volt. Az Agatát köszönöm szépen, hogy megnéztük. Remélem, hogy hasonlóan camp lesz. Remélem, hogy hasonlóan szórakoztatóan, művészien izgalmasan gagyi lesz. Ez nem olyasmi, mint a Higany Alfréd, a Királynő Tánczenekar énekese? Te azt akarod, hogy én rákeresek valamire, amire nem kéne rákeresnem?
Freddie Mercury, bazd meg. Vasárnap, nincs agyam, vasárnap van. Ki volt az? Mindjárt már keresem vissza, azt hiszitek? Tíz percig nincs több szó vicc. Ezért a szó viccére ezért megérdemled a 10 percet. Deadpool 3-2 csinálom? Már is nézzük, köszönöm a témát. Ez majd nagyon unhinged filmhír stream, srácok, de általában ez szokott lenni, hogyha túl dolgoztam magam. Apropó, nem beszéltünk róla, most meg is nézem, nem beszéltünk róla, gyerekek, hogy a hírügynökségen kijött egy új epizód, ami tarol és kaszál, és mindenki imádja, és atyaig jobban megy, sokkal jobban megy, mint a Dűne kritikám. Hát mi a fasz? Szirmai a YouTube egyetlen megmaradt filmkritikusa, Retrosokon kívül, aki... Inkább eszéista, mint filmkritikus. Még mindig tud jókat csinálni. Annyi jó visszajelzés jött a Garfield kritikára. Úgy örültem neki, hogy eltaláltam. Egy nehéz monológot fogalmaztam bele, amit úgy éreztem, hogy talán sok embert bántani fogok. De... Igen. Akkor a rend volt hatalmas. Sok ember, igen. És a borító működött? Yes! Yes! Clickbait! Dead bitch! Sikerült. Hogy melyiket kaptátok, a feliratosat, vagy a nem feliratosat? Videó jó lett, örülök, Andriska, örülök, hogy tetszed. Na cserébe, hogy ilyen kedvesek vagytok velem, keressük meg a Billie Eilish. Úristen, Billie Eilishnek az új száma mennyire gáz? Jézus Mária, mennyire gáz. Én egy leszbikus vagyok. Úgy értem, hogy azzal nincs baj, sőt, örülök neki, hogy ezt nyíltan vállalja. Ez mindenkinek megnyugtató lehet, főleg neki. De... Az a szám elég szar. Kérek szépen, Deadpool 3. Nézzünk, van-e olyan kett csinálom, amit még nem láttunk? Ezt már láttuk. Ezt nem láttuk. Bazd meg, mik ezek a... Ja, mert ez... Jaj, azt hiszi, hogy a sáv van alatt. Na nézzük. I can't do this. Oh, no. Yes, you can. What the hell am I even doing? You're explaining to Bachelor Nation why our movie is the perfect date movie while holding this. Oh, I love the smell of sunflowers. I'm not doing either of those. Yes, you are, because you are a confident, powerful person, and 18 to 49-year-old women are super important demo for us. No cap. What? No cap. What does that mean? It's what all of my fellow Gen Zers say. Slay, FR, trauma, Genergy, 4-hour work week, quiet quitting. Look, the point Jeez, is... I'm out of here. All right, stay off camera. I'll handle this. Hey Nation, Deadpool here again to tell you that our movie has everything you love. We really zoom in to complex relationship dynamics. There's ample amounts of cheeky humor. And in the end, well, I'm not gonna lie, it was quite a payday for us. You promised me the Bachelorette was coming. I made a lot of promises, buddy. And I'll tell you, you are delivering. Come again. Tagadhatatlan a kiváló kémia a két szereplő között. Kiemelhetek egy olyan dolgot, ami senkit nem érdekel? Beszéltünk arról, ami abszolút semmilyen szempontból nem érdekes senkinek? Kurva jó az új Deadpool maszk. Az új Deadpool ruha úgy általában. Csodás! Nagyon adom, hogy ennyire feszesnek érződik. Egyre jobban közelít a képregényes élményhez. Nagyon jó. Gondolom, hogy kurva nehéz benne mozogni, és valószínűleg nem, a film nem minden jelenetében hordja ezt a nagyon feszes maszkot. Annyival jobb, mint az előző filmben. No cap. What? No cap. Ja, a mozgásban nem annyira jó. What is that? De állóképben ez baszott jó. Ez sokkal jobb, mint az előző ruha. Nagyon adom. És valami, amit még fontos kiemelni,
Not doing either of those. I yes, turn. You are. Wolverine-nek a ruhája. Kurva jó, megtartották ezt a narancssárgát, ezt a képregényes utalást, de ez, hogy a válvédő az így elemelkedik a ruhától, olyan, mint hogy egy robot így kinyomná hidraulikával. Nagyon, nagyon szépek ezek a mélykék, királykék kis illesztések és díszítések az oldalán. Ez mind a kettő ruha geci jó. Tehát szintet léptek abszolút, és ez valami, amire nem volt nagyon nagy szükség, de csodás. Mondom, ez a ruha valószínűleg mozgásban nem néz ki jól. Állóképben ez a legjobb Deadpool ruha eddig. 49 year old women are super important demo for us. No cap. What? No cap. What does that mean? It's what all of my fellow Gen Zers say. Nagy mázlia van a Deadpoolnak, mert még pont vicces a Z generáció szövegein nevetni, de szerintem egy-két hónap van hátra. Mert már nagyon sok point láttam TikTokon arról, hogy mindenki parodizálja, hogy bemegyek a Gen Z orvos, és akkor no cap. Your grandpa is hella sus. He's gonna take an L. És akkor tudod, ez az, hogy meghal a nagyapja, és akkor... He's cringe, he's mad cringe, dude. És akkor ezen viccelnek, hogy hangzana a Gen Z. De ez még egy működő poén, de éppen hogy csak. Reméljük, hogy azért a humor működni fog a filmben, mert az a legfontosabb aspektusa. Wolverine ruha az tiszta Dragon Ball Z ruha. Utal az eredetiére. Wolverine original costume. Tehát, hogy utal az eredetiére, de csak, látod? Tehát itt is a királykék, nem tudom, ez királykéke, de úgy érzem. Tehát a királykék díszítések és a narancssárga fő pajzs. Itt már láthatjuk, itt már sokkal inkább kiemelkedik, főleg a válvért. Úgy hívják. Na mindegy, szóval ez a válvédő. Illetve megint csak a kék, finom díszítések magán a melvérten is. Szóval ez hiteles ruha. Én azt gondolom, ha valamiért nem tudok képregényeket olvasni, az a gusztustalanul túlizmos, és gecina csöcse van mindenkinek. Ezt a kettőt tudják ezek a mainstream Marvel DC képregény rajzolók. Tudom, hogy ez sztereotípia, de egyszer bárhol rákeresek egy karakterre, és mindig ilyen röhelyes izomzat van. Ezt nem tudom komolyan venni, de őt Hugh Jackman még a minimális botoxával is teljesen komolyan tudom venni. Én nagyon örülök, nagyon várom. Nem vált tömés, hanem Pauldron, úgy hívják. Angolul tudok mindent. Nem lehetne angolul stream? Most már szerintem az lassan jobban menne. Pauldron. Ja, de Pauldron, tessék! Nincs magyar megfelelője? Válpáncél. Válpáncél. Elfogadom a válpáncélt. Válpáncél. Oké. Okay. Nagyon kell szétesni ez a stream. Gyorsan valaki mondjon egy filmes témát, amiről beszélhetünk. Válvért. Azt mondtam én is, nem? Válvért az. Ja, azt mondtam. Vége. Ez kezelhetetlenné vált ez a stream, gyerekek. Valamit csinálunk kell. Gyorsan nézzük egy új trélert, mert a válpáncélon testpedek és szenvedek. Nem tudom mennyi ideje. Gyorsan. Melyiket nézzük? Gyorsan. 1992 original trailer, Tyrese Gibson Ray Liotta és az Eastwoodnak a fia. Ja, de Lionsgate. Pont megijedtem, hogy valami jót láthatunk. Ilyenkor nem segít a csetkéséshez, ez kétségtelen, de ilyenkor érzem azt, hogy igazán régóta streamelek már, igazán régóta dumálunk, mert elég csak felhívnom a figyelmeteket arra, hogy Lionsgate, és pontosan tudjuk, mi vár ránk. Nézzük! Get a pack of Phillies. You speak English, bitch? Watch your mouth. The fuck you, Zane? How the fuck that feel? Familiar. Yes! Bazd meg, felvettetek egy írót, aki tud szöveget írni. Nagyon régóta ez a legmenőbb két sor, amit hallottam. Ez milyen érzés? Ismerős. Ez jó. Magyarul nem annyira ütős. Angolul működik.
This is my home. These streets raised me. Might get a little crazy out there today. Media outlets from around the world await a verdict in Rodney King's beating. Maybe I can bring my son back up here. All right, run it for me. Catalytic converters. They need platinum. How much they got in there? 10 million. You need a miracle to pull this off. The jury in the Rodney King trial. A stunning verdict. The four police officers were found not guilty. Bocsát, a Rodney King tárgyalások után játszódó rabló film. Hú, de geci ízléstelen. What's the news? No one minding the store. This is our window. Mi történik itt? Mi történik itt? A már halott Ray Liotta, a már irreleváns Tyrese Gibson, a nem értem mit keres itt Scott Eastwood együtt szerepelnek egy Snoop Dogg producer által alkotásban. Hát srácok, mi ez, hanem egy filmhír pillanat? Welcome to... Elfejtettem az intrókat használni az elején a streamnek, úgyhogy most hoztam be. Na jó, nézzük tovább. You know what scares me? I don't want you to grow up to be like me. It's wild out there. It'll be more safe here. You're at the wrong place at the wrong time. Where's my son? This is not gonna end well for you. It's not going well for you. Watch me as I... Obliterate your whole fucking family. Oh. Give me my son. And if I don't, then we got a problem, homie. Hát, ennél szarabb filmet én még szerintem életemben nem láttam, és nem is fogom megnézni, de a trailere is már mocsok béna volt. Borzasztóan ízléstelen a Rodney King Trial. Jó, értem, hogy régen volt. De a Rodney King Trials köré építeni egy ilyen kém történetet, vagy mi ez, egy ilyen rabló történetet, az is ízléstelen, de oké, végül is, csak hogy nyilvánvalóan nem fog semmiben reflektálni magára ezekre a Rodney King körüli lázadásokra, és a utcabára, amit eredményezett. Tehát nem értem, hogy miért kell odarakni ezt a történetet, de én úgy gondolom, hogy ez valószínűleg egy nagyon régen leforgatott film, amit azért most dobnak ki, mert a Black Lives Matter nyomán nem merték annó kirakni. És a rengeteg változatos útszabály, amit tartottak az emberek az utóbbi időben, az annyira benne volt a hírekben, hogy szerintem emiatt nem rakták ki ezt a filmet. Ez valószínűleg egy nagyon rég forgatott film. Én nem ismerem a hátteret. Rodney Kinget agyonverték a rendőrök, és nem lettek elítélve ezek a rendőrök. És enyomán... Can we all get along? Itt felvételen van, hogy négyen ütik botokkal ezt az embert. Így van. És ez hatalmas hír volt, mert akkoriban azért 92-ben még nem volt
internet, vagy legalábbis nem olyan prominensen, hogy az emberek tudták használni. Az, hogy ez a felvétel kikerült, az egy unikális dolog volt, ami viszont az afroamerikai kisebbségnek az életének jelentős részét leírta. Tehát a rendőrökkel folytatott kvázi háború, ami inkább egy oldalú volt, mert a rendőrök basztatták ezt az afroamerikai kisebbséget. Ez egy létező dolog volt, és mindenkinek egy élmény volt az életében. Tehát ez egyszerűen a rendőrök igazságtalanul és aránytalanul baszogatták a afroamerikai kisebbséget már ebben az időben is. Most erről nyilván nem volt sok felvétel, érthető módon, és ez mégis kikerült. Ezért volt ekkora nagy szó. Lehetett látni, hogy az ember próbál elmászni, és ütik botokkal, bazd meg. Én sem láttam ilyen közelről. Can we all get along? És igen, ezen utcabál lett a vége. Ezt láttam, ezt a felvételt láttam. Az autós üldözés volt előtte. Tehát ez nem csak úgy hirtelen oda mentek és azt mondták, menekült a csóka. Viszont fél holtra verték, ja. Csak hogy értsétek, nem arról van szó, hogy a Rodney King mit csinált, vagy hogy megérdemelte-e. Nem arról van szó. Egyetemben egyébként, mivel nem volt nála fegyver, és négyen az földön mászva ütögették, ezt nem érdemelt meg. De lényeg, ami lényeg. Itt ez egy reflexió volt, ezek a lázongások, és a borzasztó Los Angeles-i kár, amit okoztak ezek a... Ja. Ezek a több helyen, és több napig tartott utcabálok. Ezek egy kirobbanó energiát képviseltek, ami már benne volt nagyon sok ideje az afroamerikai kisebbségben. Erről ekköré csinálnak egy rablófilmet, bazd meg! Miért? Nem tudom. Biztos lesz benne szó a rasszról. Ez brutális, ja. A poén, hogy aki rögzített eredetileg épp egy forgatásról akart les videót csinálni, utcányira zajlott. Húha, mekkora mázni. Ja. A We Live in Time trailer volt már? Nem, mehetünk tovább. Nézzük a We Live in Time, de látjátok? Nagyon előre szedtem, úgyhogy biztos nagyon érdekes. Én mindig csak a borítót nézem. Elmondhatok valamit nektek, srácok? Elmondhatok nektek egy titkot? Ma nagyon unhinged, ma nagyon őrült, ma nagyon korlátok nélküli ez a stream. Úgyhogy már megengedek ilyen drasztikusnak hangzó kijelentéseket. Én nem látom, hogy mit látnak emberek a Florence Puchban. Én nem látom, hogy miért ekkora díva. Én nem értem. Ez ki ne vág, vibe! Ez ki ne vág, mert meg... Úristen, élve megesznek, bazd meg! Az interneten is odaállt. Úgyhogy most gyorsan a közepébe belevágtam, hogy tudja. Én nem értem, hogy mit esznek az emberek a Florence Puchnon. Nem tartom kifejezetten fantasztikus színésznőnek. Tehetséges, jó. Tehetséges és jó. De ezt a mániákus őrületet, ami körbeveszi, nem értem, valaki elmondja nekem. Nyitott vagyok. Florence népszerűsége indokatlan, értetetlen. Mondom, tehetséges színésznő, nem szar. Nem szar színésznő. Nem rossz színésznő. Nem egy Gal Gadot. Gal Gadot kibaszott gyönyörű. Ő csak azért. Lehet érteni, hogy a Gal Gadotot miért szeretik sokan. Igazságtalanul gyönyörű. De egy nagyon tehetségtelen nő, ami a színészkedést illeti. Viszont Florence Pugh, nem tudom, ő egyszerűen egy ikon, egy diva, egy mother. És nem értem, hogy mi. Szép a hangja. Nagyon szexi hangja van. Fú, ha én leszbikus lennék, én tuti szerelmes lennék a Florence Pugh-ba. Én erre gondoltam egyébként. Csajból lennék, csajokat szeretném, szerintem ez nagyon bejönne nekem. Mi esztétikailag is inkább Puch, mint Gadot. Ízlések és pofonok. Jó, de hát Jenna Ortega. Végre kilettem tiltva valahonnan. Helyjel, köszi a 100 vites sírt! Visszatért! Nili Csalp visszatért! Azt hittem, hogy beismert, hogy oda vagy Andrew Garfieldért. Egyébként Andrew Garfieldot nagyon szeretem. És tudjátok, hogy miért?
beigazolta, bazd meg. Beigazolta, ő beleinvestáltam, és ő visszaadta nekem azt, amit beleinvestáltam. Én nagyon korán már mondtam, hogy ő jó pókember volt. Én nagyon korán már mondtam, és mindenki évekkel később jött rá, amikor kijött a tripla pókemberes film. Mindenki akkor, jaj, én szerettem őt. Én nagyon rég mondtam már, hogy a filmjei szarok voltak, főleg a második. Nem Andrew Garfield tehetett róla, ő egy nagyon jó pókember volt. Nagyon jó pókember volt. Én úgy gondolom, hogy Tom Holland jobb Peter Parker, de nem sokkal, viszont nagyon jó pókember volt. Na nézzük ezt a trailerét. We Live in Time, meglepetés, meglepetés, A24. Thing that your daddy and I... There's something that want, mummy and me want to... We want to talk to you about. It's a bit serious, though. Yeah. Megint nagyon verik az Andrew Garfieldot, szerencsét. Boy, I literally have no idea. So sorry, but do we know each other? Yeah, no. I ran you over. Sorry. It's all right. I'm Alma, by the way. Okay. Tobias. We're gonna make sure you have the time of your life. Hi. Hi. Probably ought to get going. Who says? Unless you have shit to do, then. I have nothing. Whether we like it or not, the clock is ticking. What's the rush? Because I'm worried. Okay. There's a very distinct and real possibility that I am about to fall in love with you. Nem akarom! Nem akarok szomorú lenni! Nem akarok szomorú lenni! Miért nem engeditek az Andrew Garfieldot egy happy endes filmbe szerepelni? Miért nem engeditek az Andrew Garfield? Vagy szomorú a filmjei végén, vagy agyonverik a filmjei közepén. Ez a kettő opció. Ő nem úszhatja meg. Ó, oh. Revágen, köszi szépen a 15 hónapot! Hello, köszi a kontentet, nagyon megy a pénteki IRL stream. Örülök neki, és a Garfield kritika is, köszi szépen. Na jó van, szegény Andrew. It's a lot. Show me how to I'm not interested in a treatment that accidentally wastes our time. Why are you taking a risk? I can't bear the thought of being forgotten. Show me how to be. I am guilty of looking ahead instead of right in front of me. At you. Is it? I'm fine to walk, honestly. This is ridiculous. Sorry, okay. You okay? Jó van, sírni fogunk. Okay, sírni fogunk. Rendben, sírni fogunk. Jó, hát akkor így legyen. Meglepő egyébként, hogy az A24 ilyen tradicionális filmet leforgatott, de két ekkora sztárral igazából azt forgatnak, amit akarnak. Nem néz ki rosszul, sírni fogunk. Kellenek olyan filmek, amiken sírni fogunk. Ákos, neked nem tetszik? Elfogadom, sok embernek ez nem a pályá. Én nem tudom, mikor sírtam utoljára a filmem. Hú, nagyon régen. Hó, kezd be. Húha, mikor sírtam úgy általában? Hú, vigyázni kell a lelkemre, gyerekek, kezdek megkövülni. Na lehet, hogy megnézem, azt kisírom magam rajta, vagy valami. Azért a kisgyerek ott van, és rákos az anyuka, és szám mélyen üt. Én utoljára Elementálon egy éve, Garfieldon sírtam, de ott inkább a lelkem. Férfiak sose sírnak, abszolút. Nem, arról vagyunk híresek, hogy nincsenek érzelmeink.
Ez egy éjszakás How I Met Your Mother lesz. Valami olyasminek? Jó, egyébként ez egy érdekes hasonlat. Igen, nem rossz. Nézzük meg a Berserk 2025 trailerét. Férfinak akarjuk érezni magunkat! Kapja be az Andrew Garfield! Mik ezek az érzelmek? Kit érdekel a bolt? Ah, kislány, elmehetsz a picsába! Jöjjön a Berserk! Hol van a Berserk? Hol van a Berserk? Ezt nem raktam ki. Hát akkor itt van iránytű intézet. Magyar Péteri a legerősebb ellenzéki párt. Fantasztikus! Politika! Berserk! Gyere Berserk! Gyere kicsi Berserk! Gyere kicsi Berserk 2025! Miért 4 perces? Mit csináltál velünk? In this world, is the destiny of mankind controlled by some transcendental entity or law? Is it like the hand of God hovering above? At least it is true that man has no control. Even over his own will. That stockpile of weapons. Ti mit csináltatok? Mit nézünk most? Fan-made? Fanned English dub. It belongs to this man? Nem igazi trailer? 1.3 millióval. Jaj, ez meg 3.4. Kami no te ga. Ez ugyanaz. Sonzai suru no daro ka. Siess Gergő, jön az EB döntő. Oké, nem tudom, hogy mi ez, megijesztettél. Én nem szeretem az animét. Ne velem nézessétek ezeket a cuccokat. Inkább nézzük a Terminator Zero-t. Mit szóltok ehhez? A sokkal közelebb áll az én szellemiségemhez. Az jó amerikai, meg fog minket ölni a technológia. Jöhet. Mi a faszom ez? Ezt ti linkeltétek be. Ez egy anime series ez is. Aha. Netflix. Skydance. Nagyon szép. Jaj, de szép. Jaj, hogy visszafelé tekeredik az idő. Nagyon érdekes grafikai stílusa van. Nagyon érdekes grafikai stílusa van. És nagyon jó trailer. Nagyon hangulatba hozó, pörgős, nem szaragszik az időnkkel. És megfelelően keveset árul el ahhoz, hogy felkeltse az érdeklődésünket, de megfelelően sokat mond el ahhoz, hogy tudjuk, hogy mire számíthatunk. Remek tréle. Kicsit túl rövid. Az 1 perc 15, az talán kicsit túl rövid. De, ja, bemutatott mindent, amit igazából kellett volna. Én a Terminátorok iránt már nem tudok lelkesedni, srácok. Én az már magam mögött hagytam. De, ja, logikus, hogy most egy Netflix sorozat felé megyünk el. Kevin Costner Horizonja akkor elbukott, hogy augusztusra, ez a több részes Western tervezett folytatás, egyelőre törölték a mozis bemutató naptárból. Ja, Istenem, hát srácok, tartsunk közvéleménykutatást, miért nem néztétek meg Kevin Costner Westernjét? Miért nem? Miért nem? Miért nem néztétek meg? Áruljátok el nekem. Közben én megvárom, még beírjátok a chatbe, és addig megpróbálok titeket újra előhozni, egy kicsit hátha most más frissebb. Áruljátok el nekem. Ó, jó, hát megint. Fantasztikus. Jézusom, és megint nagyon sokan vagyunk. Én láttad? Abszolút nem. Abszolút nem. Abszolút nem. Abszolút nem láttam. Megvannak az indokaim. Alapvetően én nagyon nemesnek, és kifejezetten tiszteletre méltónak tartom, hogy bizonyos tradicionális műfajokat életbe tartunk, újra forgatunk, még ha nem is sikeresen, de megpróbálunk behozni a modern generációk látószögébe. Nem gondolom, hogy elvárhatjuk ugyanazt a lelkesedést, mint egy átlagos mostani trendi filmtől.
és ez egy több részes, és havonta egy megjelenős, és nagyon konfúz alkotásnak ígérkezett. Néztünk belőle trélert annó, ami nem igazán rendelkezett semmi olyan tulajdonsággal, ami felkeltette volna az érdeklődésem. Amire azt mondtam volna, hogy mint a Power of Dog, egy modern színész. Mint a Nomadland, egy modernizált megfogalmazása egy régi üzenetnek. Tehát értitek, nem a nagyon nyersen tradicionális westerneket, én mondom, én tisztelem, hogy életbe akarják tartani, de nem várhatják el, hogy az emberek elmenjenek megnézni. Önmagáért nem. Arról beszéltünk múlt héten, hogy az átlag néző életkora 55 fölött volt, bazd meg. Vissza a jövőbe 3-ban még elmegy a Western. Bocsáss meg, de amikor a Vissza a jövőbe 3 kijött, akkor még messze nem voltunk olyan távol a Western hőskorától. Egyrészt, másrészt pedig az azért egész más kontextusban jelent meg a Western a Vissza a jövőbe 3. részeként. Tehát arról beszélek, hogy csak önmagában, hogy nézd, kijött egy új Western. Ez már nem fog embereket érdekelni. Ez már önmagában nem elég, és jogos, hogy nem elég, bazd meg. Jogos, hogy nem elég. Melyik öltöket hoz lázba, skacok? Új darabot játszanak az operaházban, új opera? Elmegyünk egy jó operára? Nagyon kevés embert hoz lázba ez a gondolat, hogy új operát játszanak az operaházban, és ők is mind idősebbek. Viszont ha azt mondom nektek, hogy játszanak egy színdarabot a katonában, és ez meg ez a fiatal színész van benne, és ez meg az a modern fucking finnugor szerző műve, az már több embert érdekel, és ha azt mondom, hogy jön a Hamilton Budapestre, a Book of Mormont fogják játszani Budapesten, hát mindenki megőrülne, bazd meg, eldobná az agyát. Pedig nagyon egymáshoz nagyon hasonló műfai világban érkeznek. Nem azt mondom, hogy a musicalnek és az operának sok köze van egymáshoz, de értek, a populáris kultúrában nagyon hasonló területen mozognak. Viszont egyértelműen megérthető, hogy az egyik miért tud kitörni, a másik miért nem. Én tisztelem az operát is, tisztelem a színházat is, és a musicaleket is, és látom, hogy miért népszerűbb az egyik, mint a másik. Túl sokat magyaráztam egy nagyon egyszerű gondolatot? Nem, már nem. Igen. Egyetértek veled. Skacok, viszont lejárt az időnk. Ahogy a Westernnek, nekünk is lejárt az időnk. Sajnálom, hogy kicsit ilyen össze-vissza beszélős volt. A YouTube-tól is elnézést kérek, ha eljutottak idáig. Remélem, kinyertetek belőle valami érdekeset. Valami tartalmasat, valami új gondolatot, vagy régit. Köszönöm, hogy itt voltatok velem. Jövő héten, elnézést kérek, hogy a Stardew Valley elmarad. Jövő héten mindenképpen találok rá időt, hogy bepótoljuk az előzőt, talán tartunk egy dupla Stardew-t is. Mindenesetre Project 2025 Smart Stream érkezik, lesz Stardew Valley, és lesz Filmhír Stream is jövő héten, illetve Inside Out 2 kritika is, új AFK légió, whoop, mindent meg lehet nézni. Köszönöm, hogy itt voltatok, nagyon szeretlek titeket, pihenjetek egy jót, kemény hétnek nézzünk el, IB, kis kezüket csókolom.